Hello, sziasztok! Komjáti Gábor vagyok, Volvo boldog tulajdonosa. Honnan jött ez az egész? Nekem is, mint sokunknál, gyerekkorban egy elvonási tünet volt. 70-es, 80-as években Magyarországon Trabant, Skoda, Warburg, autókon Zsiguli nőttünk föl. Ehhez képest egy óriási élmény volt először egy Volkswagen Jettába beülni 92-be, és onnan pedig átülni egy Volvo 850-esbe. Tulajdonképpen ott el is dőlt, valószínűleg nem tudtam, nem sejtettem, hogy a Volvo elkísér egy életen át. Ma is van több Volvom, 700-as, 800-as, XC90-es és egy 200-as még biztos, hogy előbb-utóbb beszerzek. Miért a Volvo? Nagyon-nagyon hozzám élő mérnök kultúrája van, mind a műszaki tartalma, mind az esztétikája, nem hivalkodó, működik, ugyanakkor tudja azokat a prémium teljesítményeket, amit esetleg más német autógyártók egy-egy széria termékei tudnak nyújtani. Már ha vannak véletlenek az életben, én nem hiszek ebbe, csak az összefüggéseket nem ismerjük föl. Egy Volvós ismerősöm ajánlotta a figyelmembe ezt az autót, azonnal megvettem. Nem tudtam, hogy mit veszek, nem tudtam, hogy mit jelent az R. Én csak azt néztem, hogy 850-es, imádom, hurrá, meg tudom venni, csapassunk. Később derült ki, hogy elkezdtek ráfordulni az emberek az autóra, meg integetni, és aztán elmondta a szerelőm, hogy nem, ez nem az a Volvo, ez nem olyan Volvo. És elmondta, hogy miért más. Hát még boldogabb lettem. Az előző tulajdonos egy diplomata volt, Magyarországon vásárolta 96-ban az autót, 96. 6. havi pár hónappal rá érkezett meg Magyarországra az ő megrendelésére. Ő használta egészen 4 évvel ezelőttig, volt távozott közülünk. 3,5 évvel ezelőtt megvásároltam, nagyon vigyázott rá az előző tulaj, gyakorlatilag nem kellett hozzányúlnom semmihez. A kopó, fogyó alkatrészekhez természetesen. Igen, van egy-két apróság, ami pótolhatatlan rajta, ezért vigyázni kell rá. Például a fabetétes váltógomb nem található már semmilyen Volvo kereskedésben. 70-es évek végén a Volvónál fölmerült egy olyan műszaki igény, hogy az első kerékhajtásra át kéne állni. Azért, mert a gépjárművek utastere sokkal kényelmesebben, biztonságosabban kialakíthatók. Hogyha a kardánbox, tehát a meghajtó tengely nem a hátsó kerekek felé irányul. Jött az olajválság, tehát mindenképpen át kellett térni egy olyan motorikusan, váltóban, egyéb felszereltségben műszaki megoldásra, ami ugyanazt vagy jobb teljesítményt olcsóbb üzemben tartással biztosítja. 79-ben döntött úgy a Volvo vezetősége, hogy 2 új modellt fejleszt ki. Az egyik a 400-as, a másik a 800-as család lett. Ekkor még nem tudták ezeket a neveket. Galaxy projekt, ez a Galaxy 1, Galaxy 2 volt az első modelleknek, a gyári modelleknek a neve. 3 csapat foglalkozott vele, a harmadik csapat tervét fogadták el. Az első 2 csapat borzasztó rossz formájú autókat mutatott be, ami még a 700-astól is visszalépés volt formavilágában, nemhogy 90-es évek megfelelő dizájnt tudtak volna bemutatni. El is akarták hagyni a projektet, hála az égnek az utolsó pillanatban jött egy olyan formatervező és által vezetett csapat, aki ezt a tervet letette 84-85-ben, és ezt el is fogadta a Volvo vezetése. 1979-től 90-ig tartott a fejlesztés, az akkori kor egyik legdrágább modellje lett, hiszen teljesen új hajtásláncot, motort, váltót, utasteret, műszaki berendezéseket kellett tervezni. Ez az a kor, ahol a számítógépes tervezés már bekapcsolódik az autógyártásba. A lesi fotósok várták a Volvót Amerikában, autós üldözés volt, nem akarta a Volvo, hogy idő előtt kikerüljenek a fényképek az autóról. Nem sikerült elkapni paparazzikat, és így az autót 1990-ben, 1 évvel a bemutatása előtt már a sajtó megszellőztette. Kikerültek a képek, sajton keresztül az emberek már tudomást szerezhettek az új Volvo formájáról, bizonyos műszaki tartalomról is. Szerencsére nem lett hátrány. Óriási siker lett a piacon. Ez a modell és az ezzel együtt fejlesztett 400-as modell
hozta meg azt a sikertörténetet, sőt ez mentette meg a gyárnak az életét. Olyan siker volt a 91-es frankfurti szalonon, annyi megrendelés jött Európában, Amerikában a modellre, hogy eldöntötték, hogy egy extra szériát is létrehoznak ebből az autóból. Ez 94 és 95-ös években történt, T5R néven hoztak ki, erősített komputervezérléssel, erősített befecskendezéssel, feszesebb futóművel, erősített fékekkel. 95-ben váltás történt, és egy sima R nevet kapott ez az erősített változat, ami pár lóerővel többet tudott, sokkal jobb a futóműve, érezhetően az előző szériához képest, váltón is változtattak egy kicsit, és a mai napig gyűjtőknél presztízs értéke inkább az R sorozatnak van. Összesen szűk 4 év alatt 5500 autót készítettek, körülbelül 2900-2800 a T5-ös, és a maradék pedig az R szériást. A 80-as években a 4 hengeres, 5 hengeres és 6 hengeres motorokat fejlesztett a Volvo. Porsche közreműködése, visszakerült az összes benzinmotor fejlesztése saját hatáskör. A 700-as sorozatból lett a 900-as sorozat, amit a 80-as évek végétől 90-es évek közepéig gyártottak. A sor 6-os hosszába beépített motor, nem volt nagyon jó motor, megbízható, nagyon klassz, de mégse váltotta be hozzá fűzött reményeket. Az 5 hengeres, amit már keresztbe építettek be és így is tervezték, ebből 2000-es és 2300, majd kicsit fölfúrva 2400 köbcentis motorokat is készítettek, amik gyakorlatilag a mai napig az legstabilabb működésűnek tekinthető Volvo motorok. A dízel motorok fejlesztését a Volvo egy időben hanyagolta, majd a 2000-es évek végétől visszavette a Volkswagentől és saját dízel motorokat, a teherautóiból lebutított dízel motorokat rak be az autóiba. Hogy alakult ki ennek a motornak a élete? Úgy, hogy mindenképpen kellett egy alumínium motort gyártani. A kor követelménye a 80-as években már alumínium anyagot igényelt, nem pedig az öntött vasat. A Volvo a biztonságra ment rá. Tehát a -45 foktól a plusz 45 fokig ezeknek a motoroknak tartós üzemet kellett tudnia teljesíteni. Ez nem volt jó az a levékonyított, agyon furatolt motorrendszer, amit mondjuk a japánok csináltak, ennek az elvárásnak nem felelt meg. Volvónál a kritérium ennél az autónál, még az R-nél is az volt, hogy minimum 400 000 kilométer és 25 év élettartam úgy, hogy a főbb alkatrészekhez nem nyúlunk hozzá. Leginkább ez a kasznira érvényes, nem hiszem, hogy van volvós, aki azt mondhatja a saját autójáról, hogy a rozsda meglátogattam. Mi volvósok el szoktunk menni a más rozsdás autók mellett. Ez a kisebb kiadású motor, 2-3 valamennyi a köbcentiem, 240 lóerő, 10 lóerővel kevesebb a kéziváltósnál, elektronikusan leszabályozott. 25 éve ehhez a motorhoz nem kellett hozzányúlni. A 700-asom 30 éves, ott se kellett hozzányúlni a motorhoz, de maga a motor a Volvóknál mindig is stabilan üzemelt. Automata váltón keresztül nem tudja úgy kifejteni hatását, de azért a mai napig bele tudok menni olyan játékba az autópályán, hogy egy 25 éves autóval a mai autókat is tisztes követő távolságban, de tartva a tempót és a sebességet tudok versenyezni. Végsebessége 260 skálázva, de valójában ez automata váltóval olyan 210 környékéig megy el. Manuál váltóval láttam már 260 fölötti sebességet, úgyhogy kiakasztották a mutatót. Kaszni az előző szériához, a T5-öshöz képest nagyon nem más. Van benne egy-két apró változtatás, az ülések például itt a Porsche-val közösen fejlesztett a Porsche 911 és 911T típusában ugyanezek, két szintű bőr használata ugyanaz. Tehát majdhogy nem egy tervező, Porsche tervező kezéből került ki. Az előző szériának
egybe bőrülései vannak, nem ez a két színes megoldása. Az autón a futóművet változtatták meg, erősebbek a fékek, és jobban ültetett, feszesebb a futóműve, lényegesen keményebb a rugózása. Jobban tapad az úthoz, a kormányzása is megváltozott, másmilyen lett a élénkebb, érzékenyebb a karakterisztikája. Tehát a T5-öshöz képest is volt egy enyhe fejlesztés. De miután másfél évig gyártották, ezért valószínűleg nem vitték tovább, vagy eleve nem is gondoltak arra, hogy komolyabb fejlesztést ezen véghez vigyenek. A befecskendező rendszere más, a légbeömlő rendszere, légmérő rendszere más, mint az előző szériának. Nagyon más, eltérő dologról nem tudok. Volvónak talán az első 100-as széria belső tervezésénél már feltett szándéka volt, hogy mindig egy kéz a kormányon, minden más műszert egy kézzel, ez vagy jobb, vagy bal kézzel kell tudni elérni, vakon kezelés is kell működjön. A 200-asnál már egészen szépen látható ez a műszerfalon, a 700-asnál pedig már abszolút, a 900-asnál, ahol ugyanez a műszerfal megjelenik először, pedig egyértelmű. A vezető felé fordítják a berendezéseket, a középkonzol teljesen tiszta, minden külön berendezés és szolgáltatás egy-egy csoportban van foglalva. Valószínűleg mérnök emberként ez is megragadott, az egyszerű, az nagyszerű is. A műszerfal kialakításában óriási lépés a 700-ashoz képest, sokkal finomabbak az anyagok, a műszerek jobban olvasható, komputerizáltság miatt egy új műszersor is bekerült, ahol a fogyasztás, hőmérséklet, ugye először van fagyriasztás egy autóban, külön jelzi, jegesedést érzékelnek a hőmérők. Műszerfalnak van betegsége, a 200-as, 700-asok műszerfala reped. A 800-asoké nem, de valahol mindig vagy a légzsák tömítésnél, vagy pedig a légbeömlő nyílások mellett eldeformálódnak ezek a műszerfalak. Érdekes módon a korábban gyártott 900-asok, ahol ugyanez a műszerfal van, ott megoldották. Az ezt követő S70-eseknél, S60-asoknál megoldották, úgy látszik ezt a hagyományt is kívánták örökíteni. A Volvo karosszéria nem rohad, fém alkatrészei nem rohadnak. Na hát itt ezen van két hely, 3 hely, amit igen. A hátsó ütköző konzolok, rögzítő, függesztő konzolok hajlamosak a rohadásra. Mindenki leszereli a hátsó lökhárítót, ezeket le lehet szerelni, pár mozdulattal felújítani, vagy újat, vagy felújítottat vásárolni, jól alapozni, és megint 30 vagy örökre nincs vele gond. A kipufogó kialakításánál, felfüggesztésénél ott is vannak már olyan fülek, kampók, amik nem kaptak kellő alapozást, nem jó vele így közlekedni. Ezért erre is érdemes odafigyelni, hogy amint megvettünk egy ilyen autót, ezeket egyből meg kell csinálni. Mindenképpen szeretnék egy 200-ast, a 700-ast idén vagy jövőre befejezni, az is egy egyedi darab lesz. XC90-esből egy egyedi darabot csinálni, másik szerelmem a Citroën, ráfordulni pár Citroën veterán termék beszerzésére. Ami még talán fontos, hogy az autó 96 óta az Ivanics kereskedésből származik, ott van az összes szervize, minden adatlapja felelhető, gyakorlatilag egy-egy apró kerékcserén kívül minden más ott történt. Óriási köszönet 30 éve az Ivanicsnak, az összes Volvónkat onnan vásároltuk, ott szervizeltük, hála az égnek kvázi, mintha hazajárnék az Ivanics keretében. Szóval köszönet, hála és köszönet. ECDH. Mindenünk az autód.